Sziasztok! Az Echo Quartz nevű programot szeretném nektek megmutatni, pontosabban kis skriptecskét, ami azért készült, hogy megkönnyítse az adminok munkáját, a szerverfejlesztők munkáját. Láttam már ehhez hasonlót régebben, csak megmondom őszintén, azóta nem is találtam. Nem tudom, hogy keressem. Annyi a lényeg, hogyha egy CP-t szeretnénk elhelyezni, annak a magasságát, annak a megjelenését beállítani, akkor ez ebben segít. Megkérlek, Tutya, akkor írd be a parancsot, Quartz parancsal indul, és nem véletlen, hogy nagyon hasonlít a Kálénak a Quartzához, mivel hogy be van építve teljes egészében. Annyival kiegészítve, hogy mint láthatjátok, egy piros karika megjelent a karakter körül. Ez a marker, ez cserélhető bármire, configba lehet állítani, ezt majd később megmutatjuk. Itt annyi a lényeg, hogy nagyon egyszerűen görgő segítségével leföltekerve görbőt állíthatjuk a CP magasságot. Ha a shiftet nyomva tartjuk, akkor a átmérőjét is a karikának, vagy a szélességét ugye a markerünknek, attól függ, mit használunk. Ennyi, az egész pofon egyszerű, de a legnagyobb lényeg az, hogy ezt a koordinátát, amit ott fent látunk, ezt már nem kell többet begépelni, hanem úgy oldottam meg, hogy a szerver egy textfile-ba kimentse. Ha most nyomunk egy Shift X-et, amit ott jobb oldalt felül mutat is, akkor megjegyezhetjük, hogy mondjuk ez egy gimnasztikai teremnek lesz a húzóckodó CP-je, vagy akár a kamionos munkánknak egyik leadópontja. Ezt itt nyomunk egy Entert, és akkor ezt el is menti, ezt a pontot. Későbbiekben a szerverre elmentett textfile-ból ezt ki tudjuk másolni, és beilleszteni a config fájlunkba, vagy ahova ezt föl szeretnénk használni. Na most Tutya át is váltott igen erre a config fájlra. Itt látjuk, hogy a 4-es 5-ös sorban megadhatjuk a markerünknek a kezdő pozícióját, a 6-osba a méretét, eltekergetjük nagyon messzire a görgővel a méreteket, akkor ide vissza tudunk állítani. Erre van is egy parancs, reset quartz, hogyha most ezt föltekerjük, elállítjuk, vissza is ugrott ugye a méretre. Ez is egy ilyen pillanat alatt. Jó. Ennyi amúgy a feature, semmi extra, ezt már más is föltalálta, nincs ebben nagy dolog, csak próbáltam úgy kialakítani, hogy egy fejlesztő így pár configban, pár átállítással be tudja állítani az éppen aktuális projektjéhez. Kiválaszthatjuk azt, hogy milyen formátumban mentse el ezeket a információkat. Ugye a 11-es sorban látszik, hogy vektor 3xy, aztán headinget is tegye hozzá, vagy sem. Ezek a formátumok, amik itt előre be vannak állítva, tuti nem ezek fognak nekünk kelleni, tuti nekünk másképp van a config fájlunkban. Hogyha megmutatjuk a szervert, akkor itt a 22-es sorban itt vannak azok a formátumok, amik itt szépen meg vannak fogalmazva, és nem szükséges ezeket átírni, lehet másik elzif ágat betenni. Nézzük meg, Tutya, akkor, hogy ez a teszt, ez most hogyan mentődött el. A server data mappában látjuk most a textfile-t, amit létrehozott a program. Kicsit odébb is csinálunk egy CP-t, nagyot emeljük föl, teljesen jó. Itt lesz egy kamion parkoló ezek szerint. Így is van, ez egy kamion parkoló lett. Na, meg is történt a mentés, nézzük meg akkor a textfile-be ez hogyan néz ki. Ugye, hogyha kikapcsoljuk a headinget, meg a scale-t, akkor tudjuk olyan sorrendbe, tehát olyan formátumba is mentetni a koordinátákat, hogy egyből copy-paste be a config file-ba, amiben majd véglegesen használva lesz. Ezt nagyon könnyen szerver oldalt és config file-ban tudjuk állítani. Ennyi lett volna, amit el szerettem volna mondani róla.
A program letölthető Ekion 76 GitHub oldalról, a linket majd a videó alján megtaláljátok. Köszönöm a figyelmet, szervusztok!